Tavaly szakadt az eső, idén csak esett. Így nem meglepő, hogy most többen látogattak ki a szabadtéri kisállat- és galambvásárra. Az időjárás hétvégén sem kedvezett igazán a szabadtéri rendezvények résztvevőinek, ennek ellenére elég sokan ellátogattak a szombat délelőtti kisállat- és galambvásárra, mely a környékbéli galamb- és madártenyésztők egyik legfontosabb eseménye. Angol karrier galambok, ezeket tenyésztem. Hát különös jellegzetességük a csőrdudor. 3-4 éves korukra egy dióbélszerű csőrdudort növesztenek, úgy a felső csőrkáván, mint az alsó csőrkáván. A kedvezőtlen időjárás ellenére nem csak a megyéből érkeztek a vásárra. Szeghalomtól kezdve Szegedig mindenféle megyekvásárra érkeztek, de tenyésztők próbálják eladni vagy vásárolni. Ilyenkor tavasszal nagyon fontos egy ilyen kiállítás, mert vagy a felesleget tudják eladni, vagy esetleg egy-kettőt pótolni, a hiányozni a tenyészetbe. A helyi Galambvász Egyesület elnöke arról is beszámolt, hogy a rendezvényre jó pár különleges állatot elhoztak. Hát talán a papagájok vannak,